2017-ben megismerkedtem a férjemmel, és hát már nagyon gyorsan történtek az események, mert úgy éreztük mind a ketten, hogy megtaláltuk egymást, és én tudtam, hogy ő az az ember, és valahogy éreztem akkor, hogy most akkor jöhet a gyerek, és szerettünk volna kisbabát. Előtte nem voltak ilyen érzéseim, sőt, én nagyon sokáig nem is gondoltam magamra úgy, hogy én bármikor is anya leszek, de az ő jelenlétével ez így megtörtént. És hát egy nagyon normálisnak mondható terhességem volt, és én azt gondoltam, hogy ez így magától fog menni, mint a szülés, tehát hogy mint a légzés, meg az evés, meg az alvás, hogy ez is egy ilyen élettani folyamat, és hogy ez megtörténik, és nem gondoltam azt, hogy erre készülni kell, vagy hogy ez egy tudás, vagy hogy itt bármivel fel kell magad vértezni ahhoz, hogy ez sikerüljön. És aztán, amikor már túlléptem a terminus, mert 40 héten túl voltam a kislányommal, akkor kezdődött ez, hogy járni kellett tenestére, akkor vizsgálgattak, sürgettek, és úgy akkor már úgy éreztem a rendszernek a szelét, hogy akkor ez kezdődik, de nem tudtam, hogy mivel állok szemben. A 40. hét után pár nappal éjszaka volt egy ilyen kis magzatvízfolyásom, mert úgy éreztem, hogy ilyen kis lötty történt, de nem volt fájásom, meg semmi más. És hát én pedig azt gondoltam, hogy na hát akkor ez a jel, és menni kell a kórházba. Tehát meg sem fordult a fejemben, hogy én várjak, vagy vajúdjak, hanem gondoltam, hogy most az következik, hogy kórház. Ott felkerültem egy futószalagra, amit már így utólag látok, hogy működik, és hogy az egész rendszer ilyen, és hogy ebbe mindenki belekerül, de én ott akkor nem tudtam, hogy mire számítsak. És hát jött ez, megvizsgált, jött az, rám nézett, kérdezték, mondták, hogy most burkot repesztenek, mert ez következik, és mondtam, hogy rendben, és hát volt egy fogadott szülésznőnk, aki végül is, tehát én azt hittem, hogy azzal, hogy ő meg van fogadva, majd ott lesz, és segít, és hogy milyen jó lesz, és végül is elintézte, hogy tudjak vízben szülni, ami már önmagában egy nagy dolog volt, mert ott még ez ilyen gyerekcipőben járt a vízben szülés. Úgyhogy volt medence, meg bele is ülhettem, de azon kívül én nagyon sok támogatást nem kaptam. Tehát, hogy így rám nézett, meg oda nyúlt, meg megvizsgált, de nekem nem erre lett volna szükségem, hanem arra, hogy megfogja a kezem, vagy mondja, hogy mi történik, vagy hogy vegyek valahogy levegőt, de semmilyen tehát én úgy éreztem, hogy ők kívülállóként nézik az én szülésemet, amit nekem itt most csak egyedül kell lebonyolítanom. Nagyon intenzívek lettek utána a fájások, már nem éreztem jól magam a vízben, kimásztam az ágyra, de tök meztelen voltam, és mondjuk akkor már nem érdekelt, csak emlékszem, hogy ott jöttek-mentek az emberek a szobában, én meg feküdtem az ágyon, és már ilyen önkívületben voltam, és ott bekötötték nekem az infit, azt nem tudom, hogy kaptam-e oxitocint. Tehát igazából utána a férjemet kérdeztem, de ő sem volt nagyon képben. Én azt tudom, hogy feküdtem az ágyon, és olyan fájdalmaim voltak, amit nem, hogy soha nem éreztem az erőt, tehát nyilván nem éreztem, de hogy én nem tudtam elképzelni, hogy ilyen fájdalom létezik. És annyi volt a fájdalomcsillapítás, hogy kaptam gázt, tehát egy csövet kaptam, ami volt egy maszk, és mondták, hogy akkor szívjam, mert hogy ez a gáz segít. És próbáltam szívni, de én esküszöm, hogy abból semmi nem jött. És nyomták rám, hogy szívjam, és hát ott így konkrétan az életemért küzdöttem, és azt éreztem, hogy na most, hogyha még ezt is rám teszik, én még levegőt se kapok. Tehát most egy üres csövet szívhatok, hogyha azt nem szívom, akkor legalább oxigént kapok. És bejött az orvosom, és így megállt az ajtóban, és így oda se jött, csak így csóválta a fejét, és mondta, hogy már akkor 10 centi tág voltam, tehát én azt hittem, hogy akkor itt most meg fog történni, és azt mondta, hogy 20 percet kap, és hogyha nem, akkor megyünk a műtőbe. És hogy nem tudtam harcolni, én nagyon-nagyon féltem a császártól. Nagyon. Én nagyon szerettem volna természetesen szülni. Az elejétől fogva mondtam neki, hogy így szeretnék, és rettegtem tőle, hogy műtét lesz, de abban a helyzetben hogyha mindig úgy gondolok rá vissza, hogy ott lett volna mellettem egy
töltött fegyver, én fejből lövöm magam. Nekem annyira fájt, hogy én nem az életemért harcoltam, hanem én csak azt akartam, hogy vége legyen, vége legyen, vége legyen. És hogyha valaki azt mondta volna, hogy jó, nyom meg egy gombot, és akkor meghalsz, és vége lesz itt. De volna minden további nélkül. Hát én ott nem tudtam azt mondani, hogy ne legyen műtét, nem is tudtam válaszolni, hanem egyszerűen csak úgy valahogy eltelt az a 20 perc, és már toltak is a műtőbe, és akkor meglett a kislányom, és akkor bevittek az őrzőbe. Ott feküdtem az őrzőben, és a férjem velem szemben állt, az ágy végénél ilyen csempézett fal volt, és mondták, hogy hát még 3 órát velem lehet lenni, mert utána tolnak át valahova. És azt hittem, hogy ott lesz velem is. Így nekidőlt a falnak, és láttam, hogy teljesen kész van, hogy láttam, hogy ő ott tönkrement, teljesen szétcsavarodott, hogy nem volt önmaga, és így rám nézett, és mondta, hogy én most hazamegyek, jó? És mondjuk anyukám ott lehetett velem, de igazából nem segített volna az sem, hogyha a férjemben marad, mert nem, hogy nem tudott támaszt nyújtani, hanem még őt sajnáltam, hogy tehát neki ez egy óriási trauma volt, tehát legalább akkora, mint nekem. Bekerültem egy 2 ágyas szobába, ezt is a szülésznőnk intézte, ami hát egy ilyen VIP dolognak számított, hogy te 2 ágyasban lehetsz. A kicsit elvitték, én nem is tudtam, hogy velem lehet, vagy hogy mi következik. Tényleg úgy éreztem magam, mint egy állat, akit behajtottak egy vágóhídra, és leöltek. És felkaszaboltak ilyen darabokban. Megpróbáltam kimenni a WC-re, és folyt belőlem a vér, nem tudtam kiegyenesedni. És nem hittem el, hogy ez megtörténhet. Nem értettem, hogy miért történik. Nem értettem, hogy miért nem tudtam megszülni, vagy hogy következett az egyik dolog a másikból. Miért nem szólt senki, miért nem segített senki, miért nem mondták el, hogy nem értettem. És ott az éjszaka az úgy eltelt valahogy, aludtam, és akkor azt hiszem, hogy reggel hozták be a kislányomat, és hát innentől kezdve ez egy borzasztó menet volt. Én ott 2 hónapig egy ilyen holdkóros voltam, és így visszagondolva, én úgy gondolom, hogy szülés után depresszióm volt. Ez így nem lett soha kimondva, de most, amit már így olvasok róla, hát annak a jó nagy része ráillett arra a helyzetre, amiben voltam is. És én csak azt éreztem, hogy így bementem egy ilyen kerek, egész gömbölyű, egészséges anyaként, és kijöttem darabokban, és hogy nem tudtam megszülni, nem tudom szoptatni. Azt éreztem, hogy ez a gyerek nem is szeret engem. És hát már olyanokat vizualizáltam, hogy elképzeltem magam, hogy fekszem egy koporsóban, és hogy leengednek, meg ilyen fantáziáim voltak, és ez nekem valahogy, tehát azért képzeltem el, mert nekem ez nagyon megnyugtató volt. És arra gondoltam, hogy mindenkinek jobb lenne, ha én nem lennék. És akkor a férjem látta, hogy ez így már nem mehet tovább, vagy itt már nagyon nagy a baj, és keresett egy nagyon jó pszichológust, aki segített talpra állni. És aztán én szerettem volna kis testvért, de nem is volt kérdés, hogy legyen. És amikor már vele voltam várandós, akkor én még naivan mindig azt gondoltam, hogy hát akkor itt csak egy jobb orvost kell választani. Hogy akkor legyen egy olyan orvos, aki támogatja a császár utáni hüvei szülést, és akkor az biztos azt jelenti, hogy ő egy kicsit máshogy fog hozzám állni, vagy majd fog segíteni, és akkor egy olyan doktornőhöz mentem, aki arról volt híres, hogy ő egy császár után még a hüvei szülést azt engedi. És úgy megnyugtatott, meg olyan bizalom volt bennem iránta, de amikor már a kisfiammal is a 40. heten túl voltunk, és kezdődött ez a zenestés hercehurca, akkor egyre jobban láttam rajta azt, hogy hát tényleg, mint hogyha egy személyiséget váltott volna. Hát akkor már nem volt olyan kedves, nem volt olyan türelmes, akkor már mondta, hogy hát ez a gyerek nem jön lefele, meg magasan van, jaj, most már nagyon sokat hízik, már nagyon nagy lesz, mert ugye a kislányom is 3800 g volt, és végül is az volt a papírunkon,
hogy téraránytalanság, és hogy azért lett császármetszés. Hát én ezt valahogy éreztem, hogy sosem tudtam ezt igaznak elfogadni, mert azt gondoltam, hogy csak valamit rá kellett írni arra a papírra. És akkor elkezdett ezzel jogatni, hogy na ez a baba is nagy lesz, hú, hát ez már minden 4 kilós, hát már meg kéne szülni. És pontosan akkor volt a váltás, amikor már nem lehetett fogadott orvos, és nem jöhetett be az orvos, az előtti nap, hogy én elkezdtem vajudni. De úgy voltam vele, hogy nem is baj. Mert én az első orvosban is bíztam, és ő is nagyon kedves volt az elején, és már éreztem, hogy ez itt valami nem stimmel a második orvossal sem, és gondoltam, hogy ez nem lesz jobb attól, hogy ő bent van. Tehát a kisfiammal ügyesebb voltam, hát vajudtam, ameddig csak bírtam. Már a 14. óra végén már nagyon, tehát végig egyedül voltam a fürdőszobában, anyukám elvitte a kislányomat, a férjem felfújta ezt egy labdát nekem, és én azt gondoltam, hogy mennyivel előrébb leszek, hogyha én a lényeget, a csomó időt otthon eltöltök, és akkor, hogyha bemegyek, akkor nem, talán előre haladottabb lesz az egész, és akkor segítenek, hogy természetesen sikerüljön. És hát nem így lett, mert bementünk, és annak a doktornőnek, aki nekem a fogadott orvosom volt, neki volt egy asszisztense, és a doktornő nem volt benne, az asszisztens pont benn volt, amikor felvettek a kórházba, és mondta, hogy szóljak doktornőnek? És mondtam, hogy hát nem szükséges. És mégis szólt neki. És bejött, csak miattam. És úgy egyrészt nem értettem, hogy ez hogy történhet meg, mert azt mondták, hogy nem lehet, másrészt meg nem tudtam, hogy minek, hogyha én nem is kértem. És hát ott azért már nem olyan hozzáállás volt, mint azelőtt, és hát arra emlékszem, hogy benn voltunk a szülőszobán, és mondtam a férjemnek, hogy próbálj már meg kitartani, vagy mondd már nekik, hogy ne legyen császár, vagy védjél már meg, ne engedd már, hogy legyen oxitocin, stb. És mondta, hogy hát ő jön, meg ő megpróbál támogatni, de ő még nálam is sokkal jobban parázik. És tehát, hogy tényleg ilyen vakvezet világtalan helyzet volt, mert tudtam, hogy ő, hogyha egy kicsit is megijed, hogy én vagy a gyerek veszélyben vagyunk, akkor nem fogod tudni kiállni a mi jogainkért, meg harcolni. Persze jó volt, hogy bent volt, de neki nagyobb stressz volt, én úgy gondolom, a szülés, mint nekem. És így egy szülőágyra voltam így ráhasalva, vagy rátérdelve, és ott a sarokban beszélgetett a doktornő, az asszisztense, meg 3-4 másik. És akkor ők így vidultak. Én meg szenvedtem. És olyan szürreális volt az egész, hogy hát most itt vagyok, a férjem szegény nem tud segíteni, mert ő is itt éppen kikészül, ők kacagnak, meg a volt pasiaikról beszélgetnek, és úgy így velem nem igazán foglalkozik senki. És aztán rátettek egy enestét a hasamra, egy ilyen övvel, mondták, hogy menjek ki WC-re, de ott már jó kis fájásaim voltak, de ott már nagyon fájt, tehát úgy kapaszkodtam végig a falon, úgy mentem be, senki oda nem jött. Senki nem állt mellettem, hogy megfogjon, vagy valami, és akkor, ahogy lehasaltam, hát úgy nagy hassalót bénáztam, és akkor ez a kis enesté, ez így kipottyant a kőre, és koppant. És akkor ez a kis asszisztens csaj így bentről kiszólt, hogy nagyon-nagyon drága dolog ez az enesté, anyuka, nem kéne dobálni. Így álltam, hogy hát nyilván gondolhatja, hogy nem dobálom, véletlenül ejtettem le, a világomat nem tudom, de akár, hogyha ennyire izgulsz az enestér, be is jöhetnél, és segíthetnél mondjuk felvenni, vagy visszatenni. Hát ott tudtam, hogy most akkor ugyanez fog lemenni, mint az elsőnél. És akkor mondta a doktornő, hogy nem jön, ez nem ereszkedik, kössük be az oxit. És mondtam, hogy nem szeretném, és ez nagyon nem tetszett neki, emlékszem, vágott egy fejet, és utána egy olyan 10-15 percen megint megkérdezte, és mondtam, hogy az fog segíteni, és mondta, hogy fog. Jó, akkor kossék be. És akkor jött megint ez a kénköves pokol, mint amit a kislányommal éreztem, tehát ez az ilyen embertelen, ilyen túlvilági fájdalom, amit tényleg azt érzed, hogy nem éled túl, és jobb is lenne, hogyha nem élnéd túl, mert annyira fáj. És bekötötte ezt az oxit, ment pár percig, és utána azt mondta, hogy na hát akkor most már jól lenne császár. És így ránéztem, és mondtam, hogy de hát miért? Valami 8 centire voltam kitágulva, tehát ott is én azt gondolom, hogy valószínűleg haladt a folyamat. És azt mondta, hogy azért, mert az oxitocintól szét fog válni a hegem.
És így ránéztem a férjemre, hogy most én hülye vagyok, vagy ő kötötte be? Ő mondta, hogy adjuk. Ő mondta, hogy jobb lesz tőle, eltelik pár perc, és akkor azt mondja, hát ez most már akkor az indikáció, mert hogy szétválik a hágám. És úgy éreztem, hogy itt totál belettem húzva a csőbe. Hogy konkrétan ők itt csak arra vártak, hogy mehessen a műtét. És akkor lett egy második császár, ami annyira, az megviselt, hogy persze megint nem sikerült természetes úton szülni, de annyira nem taglózott le, mint a kislányommal, mert tudtam, hogy mi lesz. Én mindenre már úgy fel voltam készülve, tudtam, hogy 4-5-kor mindig bejönnek, rám vágják a villanyt, megkapom a szurit, tudtam, hogy hát nem is mindenki, de majdnem mindenki bunkó lesz. Tehát akkor már ezen egyszer végigmentem, és úgy voltam vele, hogy kibírom, azt a pár napot kibírom. És amikor rám tették a kisfiamat, az már egy sokkal nagyobb öröm volt, hogy tudtam neki örülni, nem úgy, mint a kislányomnak, mert ott a kislányommal én ott romokban voltam, és úgy kellett még őt ellátnom. A kisfiamnak meg már valahogy egy kicsit felszabadultabban tudtam örülni, és ő rögtön cicilt, és olyan kis ügyes volt, és nagyon boldog voltam, hogy megszületett, annak ellenére, hogy a körülmények azok megint nem voltak adottak. És aztán, amikor várandós lettem a harmadik kisbabánkkal, akkor úgy rájöttem, hogy na, ez így nem fog menni. Úgyhogy kutakodtam nagyon sokat, és a Facebookon anyukáknak a kommentjeiből ki tudtam hámozni, hogy van egy főorvos, akinek van magánrendelése itt ebben a városban is, és hogy ő Kisvárdán dolgozik, és hogy ő vállal ki egy császár utáni hüvei szülést, mert hogy én erről nem tettem le. Hát én még akkor is reméltem, hogy ez sikerülhet, és azért nagyon sokat dolgozódott bennem ez a 2 császár, és mindig azért elgondolkodtam azon, hogyha egyet kívánhatnék az életben, akkor biztos az lenne, hogy megtapasztaljam, hogy milyen szülni. Mert hiába volt 2 gyerekem, én nem éreztem magam anyának egyetlen percig sem. És olyan érzés volt, minthogyha én nem anya voltam, hanem én egy nő voltam 2 gyerekkel. De amikor megszülettek, és nagyon-nagyon szerettem őket, persze, hogy imádtam őket, de nem volt meg az az átmenet, hogy tényleg olyan volt, mint hogyha én bementem volna egy gyerekkel a hasamba, és akkor ideadták a kezembe. De hogy az a gyerek honnan lett? Vagy hogy lett? Hogy, nyilván tudtam, hogy meg hogy honnan, de itt egy átmenet, egy szakasz, az ott nem történt meg. A minden esetre, amikor elmentem ennek az orvosnak a magánrendelésére, leültem, kérdezte, hogy miben segíthet, és hát azért volt már egy tartásom így az orvosokkal szemben, és kérdezte, hogy mit szeretnék, és olyan félve mondtam el neki, hogy 2 császárom volt, és hogy szeretnék hüvei szülést, hogy már ilyen gyomoridegen volt, hogy úristen, mit fog hozzászólni, hogy én tök hülye vagyok. És mondta, hogy semmi akadálya. Mint hogyha a világ legtermészetesebb dolgát mondtam volna neki, és akkor éreztem, hogy na hát akkor ő partner lesz ebben az egészben, és nagyon, nagyon rendes volt velem, és tényleg úgy kezelt, mint egy embert. Tehát egyenlő félként tekintett rám, és nem úgy, mint a többiek, hogy na hát ő az orvos, és majd én tudom, kisanyám, és majd az lesz, amit én mondok, hanem tényleg először éreztem azt, hogy ez az ember, akiben nekem bíznom kellene, abban én tényleg bízhatok. Ugye az volt a nagy szerencse, és ezt is egy V-bakos anyukának az elmeséléséből tudtam meg, hogy tehát ahhoz, hogy ez sikerüljön, kell egy támogató intézmény, egy támogató orvos, és hogy a főorvos is támogassa azt, hogy császár után hüvei szülés lehessen. És nekem az volt a szerencsém, hogy az az orvos, akihez mentem, ő egyben a főorvos is volt, és ezáltal az intézmény is támogató volt, úgyhogy végül is a kapuk azok kinyíltak, már csak végig kellett menni ezen az úton. És 35 hetes terhes voltam, amikor elmentek a gyerekek anyósomhoz, és otthon voltam egyedül, és ott van egy ilyen gyerekszobánk, ahol ott voltak a gyerekeknek a ruhái, meg azt össze akartam pakolni, meg szétszortírozni, meg a kicsinek előkészíteni a dolgokat.
És amikor el volt pakolva minden ruha, a kiságy, a cuccok, mindent úgy összekészítettem, leültem egy fotelra, és úgy éreztem, hogy valami történik. De nem fizikálisan, hanem így mentálisan. Így kinéztem az ablakon, és olyan egy kicsit ilyen más tudatállapotba kerültem. És nekem ez nem volt gyanús, de úgy arra gondoltam, hogy igen, hogy ez van a kutyáknál is. Hát ugye állatorvos vagyok, és akkor sokszor a fialásnak a jeleit azért a gazda vizsgálja, és a kutyáknál sokszor van egy ilyen megállás, távolba révedés, egy kicsi ilyen tudatmódosulás, ami jele lehet a közelgő fialásnak, és úgy, ez csak úgy tudatosult bennem is. És hazajöttek a gyerekek, megfürdettük őket, megvacsoráztak, átöltöztek, lefeküdtek, mindig úgy alszunk, hogy én alszom középen, ők meg a két oldalamon. Megnéztem, hogy alszanak-e, megpuszítam az egyiket, megpuszítam a másikat, letettem a fejem, és így sóhajtottam egyet, hogy alszanak. És abban a pillanatban, hogy sóhajtottam, egy ilyen hatalmas koppanást éreztem a bedencében, és éreztem, hogy így folyik a magzatvíz. És hát nem tudtam, mert nekem sosem folyt el előtte a magzatvízem. Kimentem, hogy megnézzem, hogy ez most tényleg az. És nyitva volt a fürdőajtó, és a férjem jött fel a lépcsőn. Már ez ilyen 9:30 volt este. És jött fel, én álltam így a kádban, rám nézett, azt mondja, elfolyt a magzatvizet, mondom el, és mondta, hogy hú, hát akkor készüljünk. És elindultunk Kisvárdára, ez egy jó 1,5 óra az út, hát azért azt úgy 1 perces fájásokkal elég kemény volt kibírni, de nagyon-nagyon sokat segített az, hogy előtte mindig csináltam ezeket a meditációkat, ezt a relaxációt, és én rádöbbentem arra, hogy az első 2 szülésemnél valószínűleg azért nem haladt ez az egész tovább, vagy azért volt ilyen éteri a fájdalom, mert nagyon-nagyon ellenálltam. Hát minden fájdalomnál én tiszta erőből, összeszorított foggal ellene mentem. És a harmadiknál azért rájöttem, hogy na akkor itt nem kéne ellenállni, hanem valahogy engedni kellene ezt a fájdalmat, hogy megtörténjen, hogy így át kéne ereszteni valahogy a testemen, és megadni magam ennek az erőnek. Úgyhogy beültünk az autóba, bedugtam egy meditációt a fülembe, a fülhallgatón hallgattam, és mondtam a férjemnek, hogy semmit ne csináljon, nem kell segíteni, csak ne beszéljen hozzám. Becsuktam a szemem, ment ez a meditáció, és azt vizualizáltam, és nem tudatosan, mert én ezt nem döntöttem el, nem akartam, hanem ezt láttam, az volt az élményem, hogy nézem az eget, nézem a csillagokat, ezt a hatalmas, nagy, mély égboltot, és azt éreztem, hogy az én testem egy cső, egy csatorna, és hogy ezen jön így fentről lefele valami, szóval így áramlik valami, utána már éreztem, hogy ez az élet, ami jön lefele, és utána már még konkrétabban láttam, hogy itt ezen a csövön a kisbabám jönne lefele. És azt volt az érzetem, hogy semmi más dolgom nincsen, csak azt, hogy az agyammal, meg a gondolataimmal én lépjek ebből a csőből ki. Tehát, hogy jöjjek innen ki, hogy hagyj menjen ez a dolog a maga útján, és hogy ne álljak ellen. És amire beértünk, addigra már majdnem 6 centi tág voltam, és bementünk a kórházba, hát ott már azért jó masszív fejeseim voltak, és akkor megjelent egy szülésznő, és felvágta a villanyt, és mondta, hogy akkor tessék öltözködni. És hát azzal, hogy ott egyáltalán ki kellett nyitni a szemem, hogy felkapcsolódott a villany, hogy le kellett vetkőznöm, hogy ott kellett hagynom a telefont, a fülhallgatót, mindent, kijött ez a szülésznő, és hát nagyon goromba volt, mert pont volt egy nagyon erős kontrakció, és alig bírtam állni, és a férjem így megtámasztott, és mondta, hogy na üljek bele a székbe, hogy ő be akar tolni. És mondtam, hogy várjon már egy kicsit, csak 1 percig tart. Ez tényleg megvárhatta volna, hogy amíg összehúzódásom van, addig foghasson a férjem, és elkezdett üvöltözni, hogy neki erre nincs ideje, üljek már bele. És úgy kontrakció közben ott beleerőltetett, és betolt. És akkor bevezettek, felfektettek egy ilyen
szülőágyra, ilyen ülő pozícióban, de hát ott nekem már annyira fájt minden, hogy nem is tudtam volna azt kérni, hogy így álljak, vagy úgy feküdjek, mert mindenhogy fájt, tehát tök mindegy volt. És megkaptam ezt a gázt, és magamra tettem, és beszívtam, és azt éreztem, hogy hát így bármennyi gyereket megszülök. Hát ez fantasztikus volt, és ott állt a férjem, és csak ezt mondogattam neki, hogy Tomi, hát ez szuper jó. És akkor már jöttek a végén jöttek a tolófájások, és a férjem mellettem állt, és elkezdett így örvendezni, hogy Úristen, látom a fejét, szóval meg fogod szülni, itt van a haja, képzeld el, hogy látom, és úgy újongott. És akkor bejött az orvos, és néhány tolásra, pár tolással meglett, és így kilőtt belőlem a gyerek, úgy kapta el a szülésznő, szembe állt velem, és így kirobbant belőlem, és a férjem így felkiáltott, de ilyen extázissal tényleg soha nem hallottam ilyet tőle sem, meg egyáltalán, hogy így felkiáltott, hogy Úristen, megszülted, sikerült, megszülted. És fogta a kezem, és annyira közel éreztem egymáshoz magunkat abban a pillanatban, hogy tudtam, hogy ez neki legalább akkora dolog, mint nekem, hogy ő legalább annyira szerette volna, mint én, és ott olyan volt ezzel, hogy megszületett, mint egy átok tört volna meg, mint egy ilyen 100 kilós zsák felemelkedett volna róluk, és fogta a kezem, és mondta, hogy látod, meg tudtad szülni. És csodálatos volt. Én ezt nem tudom, ezt nem lehet elmondani, ezt csak érezni lehet is. Aki minden gyermekét természetes úton szülte, az is biztos tudja, hogy milyen ez, de amikor azt hiszed, hogy neked ez nem lehet, hogy nem vagy rá képes, vagy hogy ez már nem adatik meg, és ez mégis sikerül, az egy olyan feloldozás, az egy olyan csodálatos élmény, amit nem fogható semmihez. És akkor megszületett a kisfiam, a második kisfiam, és megszülettem én is. És életemben először azt éreztem, hogy anya vagyok, hogy én szültem, hogy ezt a gyereket én szültem meg. És azelőtt is, amikor mondta a férjem, hogy milyen szép 2 gyereket szültél nekem, én mindig azt mondtam, hogy ne mondd ezt, mert nem szültem. És akkor már el tudtam mondani, hogy igen, megszültük együtt, és ott volt 2 óra, amíg az ölemben volt. Hát koraszülött volt, ugye 35 hetesen, de 2900 g volt, és nagyon kis ügyes, és eleven, és lila volt a kis keze, meg a kis lába, és van egy ilyen kis folt a kis karján, egy ilyen anyai egyszerű, és így fogtam, és csodálkoztam, hogy én tudok szülni. És hogy ez lehetett volna így az elsőnél is, meg a másodiknál is, és hogy mi minden kellett ahhoz, hogy ez így megtörténhessen. Az első 2 gyermekemet nem tudtam szoptatni. Hát a kislányomat 3 hétig, a kisfiamat valahogy 1 hónapig szoptattam, és aztán már nem volt tejem. És a harmadik gyermekemet 8 hónapig szoptattam. Tehát kiderült, hogy szoptatni is tudok. Pedig azt hittem, hogy nem tudok. És csak ezen múlt, hogy elhiggyem, hogy képes vagyok rá, hogy alkalmas vagyok rá, és nem egy selejt vagyok, és nem egy vágóállat vagyok, hanem igenis én is tudok anya lenni, és én is tudok szülni, és tudok szoptatni, és minden, ami történt velem, az talán nem is az én alkalmatlanságomnak volt a következménye, hanem annak, hogy egy olyan rendszernek lettem az áldozata, aminek minden nő az áldozata, aki ide belép. És aki nem tudja, hogy mire számítson, és naív, és azt gondolja, hogy bízhat abban, akit éppen megfogad, az így jár, mint én. És hogyha ez nem adatik meg, akkor néha gondolok rá, hogy én úgy haltam volna meg, vagy úgy neveltem volna fel 3 gyereket, hogy én nem is tudom, hogy milyen anyának lenni. És ez egy tragédia lett volna. És hogyha ez a rendszerem múlik, akkor ez történt volna,
Tehát nekem ezért szembe kellett mennem egy csomó mindennel. És nagyon sajnálom az összes olyan anyukát, akinek ezt át kellett élni, vagy át kell élni, mint nekem, vagy azt, aki azt gondolja, hogy ez normális, ami így történik, mert ennek egyetlen perce sem normális. Tehát ez, ami ebben a szülészeti rendszerben történik, és én azt találom a legborzasztóbbnak, hogy amikor bemegy egy egészséges anya az egészséges magzatával, egy ilyen tényleg kerek egészként, és a gép másik oldalán kitolják darabokban, lelkileg is, meg testileg is, és azt mondják, hogy ez így rendben van, meg hogy ez normális, és hogy mindenkivel ez történik, az egyszerűen, ez bűncselekmény. Ez bűncselekmény. Ilyet nem lenne szabad csinálni. És ezért a felelősöket senki nem vonja kérdőre. És nincs egy felügyelet, aki ezt vizsgálja, hanem ezt büntetlenül megcsinálhatják veled, és mindenki mással. Mert nekik így kényelmes, mert nem kell ott állni, nem kell megfogni a kezed, nem kell támogatni, hát egy műtét, az így megvan. 40 perc, és jöhet a következő. És értem, hogy nekik ez a munkájuk, értem, hogy minden nap ezt csinálják, csak az én életemet ez olyan mélységesen mélyen befolyásolta, és nem csak az enyémet, hanem a férjemét is, és a kapcsolatunkat is, a házasságunkat is. Ez mindenben olyan durva, hatalmas mély krátert hagyott, hogy ezt kiegyenlíteni, ez nagyon-nagyon nehéz volt.